12 hajóval, közel 100 vitorlázóval, köztük 4 olimpikon részvételével rajtolt a tavaszi tengeri nagyhajós bajnokság. Izgalom, feszültség, többnyire forgolódó szél, bíztató, majd reménytelen helycserék borzolták az idegeket. Tehát nem voltunk itt teljesen képbe, szezon elejé forma. Eltaktikáztunk egy dolgot, tehát már végül is utolértük az élmezőnyt, az első 3 hajót, és hát ilyen előfordul. Bebizonyosodott, hogy nagyobb vitorlával jobban megy a hajó. Miután a túraversenyeken minden csapat megismerte a hajóját és felmérte az esélyeit, pályaversenyekkel folytatódtak a küzdelmek. Nem direkt jött nekem, kicsit elrontotta, tehát ebből nincsen harag. Azt írták, hogy hát az a változó semmi, az majd innen-onnan majd jön. Az utolsó napi túrához gyenge szelet rendelt az időjárás. Ez azonban elég volt, hogy újraosszák az összetett dobogós helyeket, de ahhoz már kevés, hogy megakadályozza a Pomucs Tamás vezette fekete sereg magabiztos győzelmét. Nem győzni jöttünk, sőt, egy jót vitorlázni szerettünk volna, és ez sikerült. Nagyon jó a kezdeményezés, nagyszerű idő volt hozzá, így aztán az egész gyönyörű kerekre sikeredett. Maximálisan jó értékelem a versenyt, hiszen ilyen nagyon ritkán van, hogy letettünk egy programot verseny 6 napjára, és pontosan az történt minden nap, ami a programban szerepelt.